Köszöntöm Önöket, ez a Kecskeméti Televízió új kertészeti magazinja. A karantén ideje alatt különösen fontos, hogy sok időt töltsünk a kertünkben, vagy ha erre nincs lehetőségünk, akkor szépítsük zöld növényekkel a környezetünket, szobánkat, erkélyünket. Ehhez adunk Önöknek tippeket, elsőként a muskátli gondozásával ismerkedhetnek meg. Kicsit mutassuk be először ezeket a növényeket, hányféle muskátli fajt láthatunk itt, és mit lehet tudni róluk? Tulajdonképpen a muskátli a magyar lakosságnak a legkedveltebb növénye. A legkedveltebb az állófajták, amit itt látunk. Azon belül is a piros az, ami a legkelendőbb, de különböző színárnyalatok vannak. Igény szerint változnak a színnekhez a vevőknek a ízlésvilága. A másik mi a félfutó fajták, itt is nagyon sok faj, nagyon sok szín létezik. Ezeket főleg olyan balkonládákba ajánljuk, ahol a szél viszontagságai aránylag kedvezőbbek, nagyon szépen mutatnak, általában 3-4 cserepet ültetünk be egy 60 centis ládába, úgyhogy nagyon szépen egész nyáron díszítenek. A hagyományos tiroli fajták, ami szintén kedveltek, azért kapta a Tirol nevet, mert hát Tirolban ezek a fajták a fő növények, a muskátliba. Ezek olyan helyre valók, ahol a szél aránylag tulajdonképpen bánthatja. Nagyon szép szokott lenni itt például Kecskeméten, ha kecskemétiek látják a tűzoltóság előtt, 1 méter 40, 1 méter 50-re is le tud lógni. Ami a legigényesebb, ezek az angol fajták, nagyon szépek a virágjai, nagyon dekoratívek, de ezt csak olyan helyre szabad rakni be, ahol nem éri a természetes csapadék, ilyen védettebb helyre, és a virágzása is a rapszódikus, mert a légköri kecskeméti viszontagságokban nem folyamatosan virágzik. A többi fajta, akár az álló, akár a félfutó, akár a tiroli, ezek folyamatosan virágoznak. Ami még egy kúrensebb fajták, ezek a különböző levelükkel is díszíte muskátlik, ezek ilyen tűszirmúak, ezek a levelével díszítenek, virágja is van, de ezeket kisebb mennyiségbe tudunk csak eladni. Mit lehet tudni a gondozásukról ezeknek a növényeknek? A gondozás az első az, hogy megfelelő helyről vegyék a növényeket. Tehát ez az első, hogy olyan kertészetekbe, ahol tényleg szakértelem van, és a növénynek gyakorlatilag az igényeit mindent megadnak hozzá. A másik nagyon lényeges a virágföld. Ezeket ilyen laza tőzekbe szoktuk rakni, ami folyamatosan tartja a nedvességet, és folyamatosan adja igény szerint a növényeknek a szükséges tápanyagokat. A harmadik, ami a folyamatos öntözés. Az egy nagyon lényeges, hogy folyamatosan öntözzék, ne engedjék kiszáradni, mert akkor sok koncentráció főszalad, és akkor a növény lesárgulnak. Az utóbbi években sajnos van egy olyan kártevő, ez a gyapotok lepkének a hernyója, ami belerakja a petéit a virág szirmaiba, illetve a virágnak a bimbójához, rágja, és nem nyílnak ki a bimbók. Többen jöttek azzal, hogy nem nyílik a muskáti, nem nyílik a muskáti. Volt olyan bimbó, amiből 8-10 ilyen zöld, apró kukacot tudtunk kiverni. Lehet ellene védekezni, különböző szerek vannak, ezeket az agróbótokban lehet kapni, tehát a agrokernél is, vagy az egyebeknél, és azzal kell el sajnos védekezni. Ez a levegőben benne van, ez lerakja a petéit, és kikelnek, és utána a rágnak. És akkor ezeket a muskátlikat jelenleg balkonládákban lehet ültetni? Hát pillanatnyilag a balkonládában javasolt ezeknek az ültetése. Talajba is lehet főleg az állófajtákat kiültetni, de azoknak az ideje még egy kicsit várni kellene, mert még most a talajhőmérséklet, mit tudom én, 4-5 fokos, ennek legalább 10-12 foknak fel kellene menni, hogy jó érezzék magukat a növények. Balkonládában minden további nélkül lehet ültetni.
És hogyha hoznak ide az emberek balkonládát, akkor önök említette, hogy szívesen beültetik. Megnézhetünk esetleg egy ilyen ültetést? Természetesen. Eddig is több évtizede már a balkonláda beültetését csináljuk itt a kertészetben. Csak a földé számolunk és a növényeké, maga a ültetési díjat nem számolunk, és hozzá a növények alá adjuk grátis ezt a 5-6 hónapos ozmokót, tartós műtrágyát. Ez biztosítja a növénynek a minimális szükségletét, hogyha valaki nem tápoldatozza. Most mi a földbe belekeverjük ezt, plusz még adjuk a ültető lyukba alá a ozmokótot. Ennek így körülbelül június végéig nem kell tápoldatozni. Június végétől célszerű hetente egyszer virágzó tápoldattal, speciális muskáti tápoldatok vannak, amivel lehet ezeket a növényeket tápoldatozni. Az ültetés az egyszerű, hát otthon biztos, hogy nincs ez a tulajdonképpen úgy néz ki, mint egy süteményes lukasztó, de ezt így beledobjuk a lukba, és utána a növényeket csak egyszerűen belerakjuk a földbe. Ez a laza föld azért jó, mert levegőzik a gyökérzet, és nem ülepszik le a föld, és folyamatosan ez a tőzeg nagyon jó tartja a nedvességet és a tápanyagot. És akkor tulajdonképpen ezzel már nincs is más dolga az embernek, csak gondozni. Így van, csak gondozni, el kell vinni, így beültetve, csak gondozni, csak vízzel kell öntözni. Júniustól célszerű rátérni azért valami tápanyag utánpótlásra. Köszönöm, hogy velünk tartottak, holnap is jelentkezünk friss tartalommal, nézzenek minket akkor is. Viszontlátásra!